Tisztelettel és szeretettel köszöntök minden nézőt és minden érdeklődőt. Most egy különleges és rendkívüli könyvet, egy igazi könyvritkaságot fogok bemutatni önöknek. Azért vállaltam, hogy egy rövid előadásban megnyilatkozzam, hogy ezt a fontos könyvet bemutassam az olvasóközönségnek, mert ez nem csupán egy a sok könyv közül, hanem egy igazi könyvesemény. A könyv jelentőségéhez mérten verhetnék nagyobb hűhót is körülötte, de nem teszem, mert ez nem az én stílusom. Címe a Hang evangéliuma. Tudom, ez egy kicsi furcsán hangzik. A címben szereplő, talán meglepő fogalmazásmód nem tőlem, hanem Dombi Ferenctől, Jézus magyar prófétájától, egy különleges karizmatikus képességekkel megáldott a magyar katolikus paptól származik. Állítása szerint maga Jézus kérte őt arra, hogy az ezúton megnyilvánuló kinyilatkoztatást összefoglaló néven hangnak nevezze. Jézus szent lelke hangjának. Azt a könyvet, melynek önökkel való megismertetése a célom, nem én írtam. Nem én írtam, de nélkülem nem jöhetett volna létre. Mi is az, ami a könyvvel kapcsolatban személyemhez fűződik? Hát az, hogy én szerkesztettem, én szűrtem ki a lényeget egy hatalmas anyagból, és csoportosítottam Jézus gondolatait, tanításait témák szerint rendezve, valamint előszóval is én láttam el könyvet, melyet meg is mutatok most a maga tárgyi valóságában is, melynek ez a már második javított kiadása. Nem szeretem a nagy szavakat, de minden túlzás nélkül kimerem jelenteni, hogy ez a kiadvány a 21. század új, nagy jelentőségű keresztény szentkönyve. Elsötétülő dekadens korunkban egyáltalán nem jellemző, hogy szentkönyvek szülessenek. Itt pedig most éppen erről van szó. Minden nagy kultúrának létezik szentkönyve, melyek azonban a mából tekintve mitikusnak számító időkben születtek. És láss csodát, most ismét egy szentkönyv született. Dombi Ferencnek, elsősorban Jézus Krisztus szent lelkének, Dombi Ferencnek, és nekem, aki egy 4689 A4-es nyomtatott anyagból, A4-es méretű nyomtatott anyagból kiszűrtem a lényeget, tematikusan, tehát témák szerint csoportosítottam, és egybeszerkesztettem ebben a könyvben a lényeget belőle. Sajnos terjesztésében csak nagyon kevesen, költségeinek fedezésében pedig senki sem állt mellé. Pedig, ha tudatosodna a nemzetünkben, mekkora megtiszteltetés érte országunkat a legfelsőbb helyről, magától Istentől, saját nemzeti ügyünként kellene kezelnünk ezt az anyagot. Ám úgy tűnik, hogy a legbagatelebb, legpitiánerebb hülyeségek is nagyobb visszhangot váltanak ki országunkban, mint Isten szándékai. Hát ez nagyon szomorú. Lehet, hogy rajtunk már nem lehet segíteni? Isten türelme sem végtelen. Türelmének egyik utolsó megnyilvánulása ez a könyv, melyben segíteni szeretne nekünk, de ez nélkülünk sajnos nem működik. Most néhány szót kellene ejtenem arról, hogy hogyan is szereztem tudomást erről a könyvről. És Dombi Ferencről, és az általa közvetített kinyilatkoztatásról. Egy alkalommal, jó 7 évvel ezelőtt böngésztem a világhálón egy értelmes előadás után keresve, és megakadt a szemem egy előadás címen. Ez volt a címe, Reinkarnáció keresztény szemmel. Egy ideig haboztam, hogy rákattintsak-e, mert azt gondoltam, hogy na biztosan le lesz húzva e téma szép keresztény szokás szerint a sárga földig. Gondoltam, az előadó ugyanúgy megtámadja majd a témát, mint például Barsi Balázs ferences szerzetes, aki így vélekedett egyik prédikációjában. Aki hisz a reinkarnációban, az nem keresztény. Hát szerény véleményem szerint ezt majd talán a Jóisten fogja eldönteni. Az előadó ebben a videóban nem volt más, mint a már említett Dombi Ferenc, aki által az úgynevezett hangirodalom született.
A videó hallgatása közben azonban egyik ámulatból estem a másikba. Nemhogy cáfolni vagy gyalázni kezdte volna el Dombi Ferenc katolikus pap a választott témát, hanem harcosan és igen meggyőzően érvelt a reinkarnáció üdvtörténeti ténye mellett. Tehette is ezt, hiszen erről ült, maga Jézus oktatta és tanította. Dombi Ferenc élete egészen más irányban kezdődött. Ő maga mesélt el magáról, hogy egy igazi fenegyerek volt, akivel a szülők általában fenyegetni szokták a többi gyereket, sőt, megtiltották, hogy ővel a többi gyerek barátkozzon. Földcseperedvén már ő is választott természetesen hivatást, testnevelő tanárrá akart válni, és ökölvívással foglalkozott intenzíven. Ám egy alkalommal, amikor éppen egy ilyen bokros rekettyés vidéken ment hazafelé, hirtelen megjelent előtte maga Jézus, és közölte vele, hogy neki katolikus pappá kell válnia. A Szentlélek ugyanis ott fúj, ahol akar. Egy fél óráig eltartó párbeszéden, amelyben ő hevesen tiltakozott, hogy ő elképzelései szerint egyáltalán nem ezt a pályát szeretné választani. Jézus azonban kerekperec kijelentette, hogy te neked Dombi Feri, már pedig katolikus pappá kell válnod. Hát elment a helyi plébánoshoz, aki szintén megrökönyödve hallotta a terveit, de végül is elintézte neki, hogy jelentkezzen a teológiára. Miért is egyedülálló ez az anyag, és mi is a hang, ki is a hang? Voltaképpen? Talán erről nyilatkozzon maga Jézus. Itt most egy idézet következik a könyvből, magától Jézustól. Nem volt még katolikus papa világon, akin keresztül úgy közvetítettem volna gondolataimat, mint ő általa. Éppen ezért mindenki szeretetem áldását hordozza, aki e könyveket felvállalja. De azt is meg kell mondanom, hogy botránykővé válik az, aki engem így fölvállal. Sajnos lesznek olyanok, akik ezért vagy föl se vállalják, vagy elbizonytalanodva abba hagyják e könyvek terjesztését, és engedik, hogy kihűljön bennük a kezdeti lelkesedés. Fontosnak tartom, hogy a könyvek olvasása révén induljon el országotokban egy olyan gondolkodás átalakítási folyamat, amely mint kovász képes az egész világot átjárni. Misszióra, küldetésre hívlak tehát benneteket a könyvek által. Itt meg kell álljunk azonban egy pillanatra, tudnék, Dombi Ferenc isteni magánkinyilatkoztatásban részesült. Ezt a szót, magánkinyilatkoztatás, a nagyegyház, a történelmi egyházak szitokszóként használják, és gunyorosan lekezelő arroganciával bánnak az ilyen jellegű irodalommal. Egyébként ebben sok esetben igazuk is van. Itt azonban merőbben másról van szó. Dombi Ferenc ugyanis virtuóz módon szinkronizálta a mennyei adást, öltöztette igényes magyar nyelvi köntösbe a rábízott kinyilatkoztatást. Nyelvezete oly módon érthető és világos, hogy ez nem megy a stílus rovására, és oly módon emelkedett, hogy nem válik se sziruposan kenetessé, se patetikussá. Most azt mondhatnánk, ez az egész, ami Dombi Ferenccel történt, a csodák kategóriájába tartozik, ezért nem kell foglalkoznunk vele. Azonban, hogyha jól átgondoljuk világunkat és saját személyes életünket is, csodák mind a mai napig történnek, mégpedig tömegével. Nehogy azt gondolja valaki, hogy csodákra csak a régmúlt ásító mélységében, a biblikus, mítikus időkben került sor. A csodák végigkísérik az emberiség egész történelmét. Ahhoz, hogy megértsük, mit is jelent a szó, csoda, közelebbről definiálni kell a fogalmat. A ráció az ész oldaláról közelítve meg a témát,
Csodának számít minden történés, amelyet ma a tudomány segítségével még nem vagyunk képesek megmagyarázni. Ezt azonban pontosítani kell. Mi is tulajdonképpen a csoda? A csoda a felsőbb isteni, illetve angyali szférák beavatkozása a földi történésekbe, üdvhordozó szándékkal. Gondoljunk csak a Mária jelenésekre. Lourdes, Fatima, Medjugorje, a magyar búcsújáró helyeken a sok csodás gyógyulásra, stb. Hányszor fogalmazunk úgy, hogy ez egy valóságos csoda volt, hogy megmenekültünk. A csodás és szerencsés véletlenekért, véletlen egyébként nem létezik, az ostobák szótárából való kifejezés, tehát a csoda és szerencsés véletlenekért egyébként nem létezik, tehát véletlen nem létezik, a csodás és szerencsés véletlenekért leggyakrabban az angyalvilág felelős, tudhatjuk meg, többek közt ebből a könyvből is. Az angyalok ugyanis az isteni gondviselés hordozói, végrehajtói, és egyben legjobb barátaink is. Nem csak csodák tömege történik ma is napjainkban, hanem prófétákat és látnokokat is küld a menny. Közéjük tartozik, helyesebben tartozott Dombi Ferenc, katolikus pap is, aki sajnos 2004-ben elhunyt. Említettem, hogy az egyház lekezelően és megvetően használja a magánkinyilatkoztatás fogalmát. Arra a papság azonban nem gondol, hogy az Ószövetség prófétai könyvei, de a zsoltárok és a bölcseleti könyvek sem mások, mint vérbeli magánkinyilatkoztatások, mégis Isten szavaként beszélnek róluk. A próféták is ugyanolyan húsvér emberek voltak ugyanis, mint akárki közülünk, csak annyiban különböztek tőlünk, hogy Istentől különleges feladatot kaptak. Gondoljuk azonban alaposan végig. Van-e egyáltalán másmilyen emberen keresztül megnyilvánuló kinyilatkoztatás, mint magánkinyilatkoztatás? Ha eléggé következetesek maradunk e kutakodásban, arra a válaszra fogunk jutni, hogy bizony nincsen. Minden szent szöveget emberek vetették, vagy pergamenre, papírusra vagy modern papírra. Például a Biblia zsidó részének szerkesztési munkálatai évszázadokig tartottak, a Krisztus előtti 6. században zárultak le. Végső formájukat a szövegek az úgynevezett babiloni fogság idején nyerték el, és nem a mítikus időkben. Tele van az Ószövetség sumír-babiloni és egyiptomi párhuzamokkal, onnan kölcsönzött részletekkel. Joggal tehetnénk tehát fel a kérdést, vajon tényleg Isten szava-e a Biblia, vagy talán nem emberek írták? Tehát még egyszer, a sugalmazás, vagy idegen szóval élve, az inspiráció úgy működik, hogy először gondolattartalmak jelennek meg a kiválasztott ember tudatában, sok esetben olyanok, melyekkel az illető korábban nem is nagyon foglalkozott intenzívebben. Ez persze még önmagában nem lenne elég. Nem csak gondolattartalmak jelennek meg, hanem ezek egy belső kényszerrel is párosulnak, azzal a kényszerrel, hogy az illető a gondolatokat magában szavakká, mondatokká tördeli, azaz verbálisan megfogalmazza és írásban rögzíti. Érdekes jelenség egy felső üzenet azon stádiumával behatóbban foglalkozni, amikor egy tudattartalom még nem ölt szóbeli, verbális köntöst magára. Ekkor az ember már pontosan tudja, mit tartalmaz a gondolattartalom, de még nem fogalmazta meg mások számára is érthető, szóbeli formában. Ezen a tudatszinten működik a metakommunikáció, amikor nincs szükség hangadásra, artikulációra ahhoz, hogy két értelmes lény megértse egymást. Az emberi történet korábbi szakaszaiban az emberek között sokan voltak azon az emelkedettebb tudatszinten, hogy képesek voltak így kommunikálni egymással, akár földrésznyi távolságokat áthidalva, és hogy képesek voltak olvasni mások gondolataiban. Jézussal kapcsolatban többször is szó van az evangéliumokban arról, hogy olvasott például a zsidó farizeusok fejében, tehát már előbb tudta, mit akarnak tőle kérdezni,
mielőtt föltették volna neki a kérdést. Ezzel és még sok más képességgel azonban az ősidők mágusai visszaéltek, azt a katasztrófa sorozatot, melyet mi egy szóval vízözönnek nevezünk, Atlantis az egykor boldog sziget elsüllyedését, a szellemi-lelki hatalommal való visszaélés, a fekete mágia mindent elárasztó megjelenése okozta, nem Isten büntetése volt tehát. A közvetítő személy e folyamat alatt sosem veszíti el saját személyes jellegét, és sosem kerül tudattalan állapotba, hanem abban a kegyelemben részesül, hogy együtt gondolkodhat Istennel. Mindvégig megőrzi saját személyes szuverenitását. Isten ugyanis tiszteletbe tartja az illető személyiségét, és sohasem alkalmaz úgynevezett automatikus írást. Ez inkább a démoni világ gyakorlata, amikor gonosz lelkek teljes mértékben kikapcsolják az ember tudatát, és biorobotként használják fel testi apparátusát. Egy kinyilatkoztatás eredetét azon tudjuk lemérni, hogy ellenkezik-e a 4 evangéliumban található jézusi tanítással, vagy ellene mond-e ennek. Azaz, gyümölcseiről ismerszik meg a fa. Fontos talán megemlíteni, hogy én bennem miért keltett akkora érdeklődést a hangirodalom. Hát ennek előzményei vannak. Körülbelül olyan 10-15 évvel ezelőtt írtam egy hosszabb tanulmányt Tiltott tanítások címmel, és a benne foglaltak lényegi gondolatai egybecsengenek a hang tanításaival. Főleg azokkal a tanításokkal, melyek különböznek a hivatalos egyházi tanítással bizonyos kérdésekben. Nem mindenben, hanem bizonyos kérdésekben. Tehát fokozatosan föllettem így készítve gondolkodásom fokozatos átalakításával erre a nagy feladatra. Milyen munkát is végeztem én el? A hangkönyvek úgy jöttek létre, hogy amikor az emberek tudomást szereztek arról, hogy Dombey testvérnek úgymond drótja van a felsőbb világok felé, a legkülönfélébb emberek a legkülönfélébb kérdésekkel fordultak Dombey Ferenchez, aki továbbította ezeket a kérdéseket magához, Jézushoz, aki soha nem zárkózott el a válaszadástól. Ezért olyan sokrétű és szinte mindent felülelően gazdag ez az anyag, mert mindenről szó van benne, mely számunkra fontos és bennünket érint, az emberi élet teljes spektrumát fogja át. A hangirodalom tanulmányozása közben megfigyeltem, hogy mindegyik válaszlevélben van egy vagy több olyan rendkívül frappánsan megfogalmazott gondolat, vagy hosszabb fejtegetés, melyek mindannyiunkhoz szólnak. Jézus magáról mondja egy könyvben, én mestere vagyok annak, hogy amit egy embernek mondok, az mindenkinek szól. Tehát ezeket a mindannyiunknak szóló gondolatokat és tanításokat tartalmazza, tehát kizárólag ezeket tartalmazza ez a kötet. Adva volt tehát egy 4689 A4-es nyomtatott oldalra rúgó 43 hangkönyvből álló irodalom, melyet végigolvasva értelmem és szívem hálójával kihaláztam belőle az aranyhalakat, a mindenki számára általános érvényű és legfontosabb üzeneteket, gondolatokat, jó tanácsokat, figyelmeztetéseket és bölcsességeket, melyeket a jobb eligazodást szolgálandó, már amennyire erre mód nyílott, témák szerint csoportosítottam, és a könnyebb tájékozódást szolgálandó címkékkel láttam el. Később rábukkadtam egy olyan szövegrészletre, melyben maga Jézus buzdít arra, amit végrehajtottam. Idézem. Könyvet kell írnotok, alkotásokba kell öntenetek mindazt, amit csak lehet, s tanításaimat más formákban is el kell juttatnotok minél több emberhez. Ez pedig ma már pénz nélkül nem lehetséges. Aki tehát ebben támogatni akar benneteket, azt ne utasítsátok el. Igaz, még ilyenkor is vigyázzatok kell. Nem mindegy, hogy a pénz, amivel támogatni akarnak benneteket, honnan ered, és nem mindegy, hogy a felajánló milyen hátsó szándékot melenged szívében. Mert vakságában hiheti azt, hogy pénzén lelki értékeket
vagy megváltottságot nyerhet. Mivel a munkavégzéssel, munkahelyi és családon belüli gondokkal, betegségekkel, függőségekkel és egyéb ezernyi bajjal agyonterhelt embereknek se idejük, se energiájuk nincs arra, hogy egy sok ezer oldalas írott anyagon átrágják magukat, szükséges volt, hogy a monumentális mennyiségű hangirodalom olvasása során tudatomon átáramló szövegfolyam hordalék homokjából kirostáljam az aranyat minden igazság és istenkereső ember számára, hogy egyetlen kötetben kezükbe vehessék megmenekülésük kulcsát. Ha valaki az élő hit és jó szándék birtokában behatóan tanulmányozza ezt a szent könyvet, azzal a szándékkal, hogy élete iránytűjévé tegye a benne foglaltakat, egy idő után arra lesz figyelmes, hogy nem csak szép és bölcs gondolatokkal gazdagodik, hanem egy magasabb erő is átjárja. Közelebb kerül ezáltal az ember elsődleges földi célja eléréséhez, ahhoz, hogy jelen testében újjászülethessen, hogy ne kelljen többet újra születnie. Azt is kimerem jelenteni, hogy kizárólag ennek a szent könyvnek az intenzív tanulmányozása és a benne foglaltak tettéváltása elég ahhoz, hogy megtisztulva Istennek tetsző életet élhessünk. Nincs többet szükség se szertartásokra, se prédikációkra, de még megkockáztatom azt is, hogy egyházra sincs többet szükség a maga hagyományos szentségközvetítő szerepében, tanító szerepében természetesen szükség van rá, mert a könyvben magától Jézustól, a második isteni személytől és szent lelkétől közvetlenül kapja meg az ember az életéhez szükséges utasításokat. Intézményekre ugyan szükség van, mert a Szentlélek közösségben a leghatékonyabb, de Isten megújult lelkületű közösségeket akar, melyeket nem köt semmilyen külsőség, hamis tekintélytisztelet, nem korlátoz semmilyen fölösleges hagyománybeli kolonc vagy tévtanítás. Ami engem illet, én egy olyan egyházhoz szeretnék tartozni, mely nem terjeszt hazugságokat. Egy hazugság csak azért, mert régóta hangoztatják, attól még nem válik igazzá, még akkor sem, ha az egész világ félrevezetve igaznak is tartja azt. Ez megfordítva is igaz. Az igazság, még ha a földi pokol összes erői lendülnek is ellene támadásba, akkor sem válik soha hazugsággá. A hangevangéliuma isteni eredetű szövegek gyűjteménye. Ehhez semmi kétség nem fér. Aki e szövegekkel az élő hit birtokában és kellő lelki-szellemi nyitottsággal foglalkozik, az nem csak bölcs és szívhez szóló gondolatokkal szembesül majd, hanem egy idő után az az érzés keríti majd hatalmába, hogy egy magasabb erő kezdi átjárni egész lényét. Ennek a könyvnek segítségével, ha megtartjuk tanácsait és bensünk részévé tesszük a benne foglaltakat, élő kapcsolatot alakíthatunk ki Jézus szent lelkével. Egyik legfőbb üzenete Jézusnak. A legszentebb templom te vagy, ember. Magadban hordozod az Isten szent szellemét, melynek temploma vagy. Ezt egyébként Szent Pál is hangsúlyozza az első korintusi levél 6. fejezetében. Azt is tanítja Jézus a Szent Könyvben, a lelki ismeretnél nincs magasabb fórum. Hiszen benne maga a Szentlélek szól hozzánk, és nincs magasabb kitüntetés sem, mint a mennyei Atya gyermekének lenni. Jézusnak ebben a könyvben felelhető tanításai, útmutatásai és tanácsai felölelik az egész emberi életet a maga teljességében. Minden olyan kérdésben eligazításra lelünk benne, mely számunkra fontos és bennünket érint. Ezt a könyvet olvasva már Pál apostol szavával élve mögöttünk hagyjuk a tükör által homályosan való látást, mert maga Jézus az emberlét összes behatároltságát maga mögött hagyott Isten azonos győztes Jézus szól hozzánk e könyvlapjain. Jézus most is, akárcsak 2000 évvel ezelőtt nem győzi ostorozni a vallási formalizmus minden ferde jelenségét. Élő hitet, cselekvő szeretetet követel, nem külsőségek és külső feltételek hangsúlyozását, hanem gondolkodásunk radikális átalakítását,
mert csak helyes gondolkodásból származhat helyes cselekedet. Olyan metanoiát, olyan megtérést akar, mely belülről kifelé történik, a bennünk való lélek ösztönzésére, a külvilág felé megnyilvánuló szeretet megnyilvánulások formájában. E könyv tanulmányozása, analizálása betekintést nyújt számunkra Isten gondolkodás módjába, abba a látásmódba, mely alapján megismerjük, hogyan látja világunkat, hogyan lát bennünket, embereket, és hogyan szeretné mindezt látni maga az Isten. Persze ez csak a mi fogalmaink igen alacsony és primitív szintjén lehetséges mindössze, a maga teljességében felfoghatatlan, mert anyagba zárt tudatunk nincs erre a tágabb dimenzióra kalibrálva. A hangevangéliuma fundamentuma lehetne egy új, helyesebb teológia kidolgozásának is. Jézus e könyvlapjain egy számunkra az evangéliumokból szokatlan perspektívából tekint vissza 2000 évvel ezelőtti földi életére. A szöveg hangneme is rendkívül figyelemre méltó, tudnélik, Isten először szól hozzánk mindenféle homályt növelő misztikum és patetikus dörgedelmek nélkül. Nélkülöz minden kenetességet és biblikus pátoszt. Stílusa közvetlen, világos és egyértelmű, ugyanakkor emelkedett és sok helyütt üdítően ünnepélyes. Nincs szükség többé a soktonnányi teológiai irodalomra, mert a 4 evangélium és e mű elegek ahhoz, hogy az ember üdvözüljön, ha betartja a bennük lévő tanítást. Ezt a szent könyvet nem szabad regényként, gyorsan, tempósan végigszaladva rajta olvasni, mert egyrészt nem rendelkezik cselekménnyel, másrészt elmélyülést, meditációt igényel. A benne való elmélyüléshez idő kell, hogy bensőnké válhasson. Az ember elolvas belőle egy szövegcikket, vagy felnéz, ízlelgeti a benne foglaltakat, elgondolkodik fölötte, ha kell, még egyszer beleolvas. Ezzel a módszerrel lehet elsajátítani ezt az értékes szent könyvet, illetve a benne foglalt tanításokat. A János szerinti evangélium így végződik. Jézus még sok mást is cselekedett, és tanított, ezt én teszem hozzá. Ha egyenként mind megírtnák, azt hiszem, hogy az egész világ sem tudná befogadni a könyveket, amelyeket írni kellene, írja a János evangélista. A hangevangéliuma részben eleget tesz az ezen evangéliumi szakasz által támasztott igényből fakadó hiánypótlásnak is. Van egy másik evangéliumi rész is, mely még jobban megvilágítja a könyv fontosságát és jelentőségét. Ez a Márk evangéliumban lelhető. Amikor egyedül maradt, tanítványai a 12-vel együtt megkérdezték, mi a példabeszéd értelme. Így válaszolt nekik. Előttetek föltárom Isten országának titkát, a kívülállóknak azonban minden csak példabeszédekben szól. Jézus legmélyebb és legfontosabb, idegen szóval úgy is fogalmazhatnék, ezotérikus, azaz rejtett tanításában a tanítványoknak csak a legbelső köre részesült, tehát, és ez a tudás még nem hagyományozódott át az intézményesült egyházak tagjaira. A hang evangéliuma részben betekintést ad ebbe az egyház által kanonizált iratokban nem szereplő tanításba is. Ennek a könyvnek Magyarország számára is nagy jelentősége van, egyfajta kitüntetés és megtiszteltetés, hogy a mi országunkban és a mi ősi nagy kifejező erővel rendelkező nyelvünkön fogalmazódtak meg ezek a tanítások. A legfelsőbb helyről. Nekünk magyaroknak kiváltképpen nagy okunk van az örömre, hogy a mi nyelvünkön fogalmazódott meg az evangéliumok írásos rögzítése óta a kereszténység számára az utóbbi 2 évezred legnagyobb jelentőségű írásos műve, a hangevangéliuma, hogy magyarul Szűz Mária királyságában, Magyarországon érte el az emberi szférákat Jézusnak ez a fontos tanítás gyűjteménye. Vegyük kimagasló megtiszteltetésnek, kivételes kitüntetésnek Jézus ránk eső választását,
és legyen ez a felismerés jövőbe vetett bizakodásunk és erőnk kiapadhatatlan forrása. Váljék ez a terjedelmére nézve kicsi, de jelentőségét tekintve nagy könyv, lefordítva világnyelvekre részévé annak a világjobbító, világátalakító munkának, melyről Jézus a 20. század első felében Kovácsics Natália nővérnek adott kinyilatkoztatásában így szólt. Nagy jövő vár anyám országára, s általa az egész világ kegyelmet nyer. Miként a betlehemi istállóban elkezdődött a megváltás, úgy a magyar földön elkezdődik az én nagy munkám, a bűn megszüntetése, eltörlése a föld színéről, a lelkek megszentelése, a sátán legyőzése, és az én országomnak diadalmas uralma. Ez pedig annyiban fog sikerülni, amennyiben szeplőtelen anyámnak, mint a világ győzelmes királynőjének megadják a nyilvános tiszteletet és elismerést. Ne feledjük azonban, mindez a mi tevőleges közreműködésünkkel valósulhat csak meg. Végszóként annyit még feltétlenül meg szeretnék jegyezni, hogy már nincs messze az az idő, sőt már itt is van, amikor a hagyományos történelmi egyházak a nagy apostázia során kiüresednek, valódi szándékaik tekintetében lelepleződnek, és elvesztik szakrális kisugárzásukat, tömegformáló erkölcsi erejüket. A hangevangéliumának, mely felekezet és vallásfüggetlen, és ennél fogva mindenkihez szól, ekkor jön majd el az igazi küldetése, hogy egyházaktól függetlenül első kézből kaphasson minden jó szándékú és Jézusban bízó, mai ember jó tanácsot, útmutatást és biztatást Jézus szent lelkétől élete sorsfordító óráiban és válsághelyzeteiben. A Szent Könyv egyébként nálam megrendelhető, ez már a második kiadás, az első kiadást tudnélik elkapkodták, ez egy második és javított kiadás. Tisztelettel megkérek minden érdeklődőt, aki meg szeretné vásárolni ezt a könyvet, melynek ára 3000 forint, tehát rendkívül olcsó. Tudnélik, én nekem ennek a könyvnek a kiadásával nem a meggazdagodás volt a célom, hanem a benne lévő jézusi tanítás terjesztése. Tehát tisztelettel megkérek minden érdeklődőt, hogy Facebook Messengeren jelentkezzenek. Péter Lajdiként vagyok fenn a Facebookon. A könyvárát mindenkivel írásban közlöm, illetve hát most az imént közöltem, elnézést kérek. Ez az ár, mint ahogy említettem, méltányos a jelentősebb megemelkedett nyomdai költségek ellenére is. Köszönöm figyelmüket!